Az Ivololari bárcsárkés csapatóbecsén folyamatosan működik már 7 évtizede, és 100-tól 150 tagja van. A cserkészekhez csatlakozó gyerekeknek, fiataloknak lehetőségük nyílik megismerni szülőföldjüket, az életet a természetben cserkészeszközöket használva, különféle szabadalmakat készíteni, és hasonlókat. Folyamatban van azoknak az érdeklődőknek a beiratkozása, akik szeretnék megismerni ezt a szervezetet, és számos hasznos ismeretet elsajátítani. Ami illeti beiratkozást, valójában a beiratkozás az sokkal hasznosabb és lényegesebb, hogy legyen tavassza. Tehát már csak az véget, ellentétben az ősze, hogy jön a tavasz, jön a nyár, nagyon sok lehetőség van kint természetjárásba, természetbe lebonyolítani minden olyan aktivitást, ami valójában cserkészeknél a természet a lényeg. Tehát a beiratkozás valójában egyszerű, és ajánlanám minél több gyereknek, mert tényleg nagyon sok hasznos dolgot megtanulhatnak, tehát eljöhetnek ide cserkész otthonba beiratkozni, vagy pedig jelentkezhetnek a 065-912-0111-es telefonszámon. A cserkészek munkája több korosztályra oszlik, ahol az ismeretek, készségek elsajátítása a résztvevők életkorának megfelelően történik. Ami illeti a tagság az kategóriára osztódik, tehát a kategóriákra azért van szükség, mert ez a cserkész program, a cserkész műsor az nagyon széleskörű, és hát korosztályhoz kell illeszteni, és ezért vannak a korosztályban 5-től 12 évig, ahol az őrszemek méhecskék, 12-től 16 évig a kis cserkész lányok, fiúk, 16-tól 20 évig a cserkész lányok és a cserkész fiúk, és aztán mennek az ifjú honismerő lányok és fiúk, amelyik 20-tól 25 évig, és aztán 25-től 30-ig pedig mennek az idős honismerő lányok, honismerő fiúk, és utána következnek a veteránok. A gyakorlatban bebizonyosodott, hogy azok a gyerekek, akik 5 évnél tovább maradnak a cserkészek körében, példamutató polgárokká válnak, erős gyakorlati készségekkel és stabil interpersonális kapcsolatokkal. A cserkész műsor az nagyon széleskörű, tehát felosztanánk kettő részre. Az első, ami legfontosabb és a legfontosabb cél, az a gyerekek nevelése. Tehát itt a gyerekek időközben még cserkészkednek, nagyon sok dolgot megtanulnak a nevelésről. És ami a legfontosabb ebben a nevelési részben, amit ki kell hangsúlyoznom, hogy itt a gyerekek megtanulják azt az igazi nevelést a szülők iránt, az idősebbek iránt, kivel hogy kiviselkedni, tehát a viselkedési kodex. Az mellett, ami illeti a második részt, tehát a cserkész programot, a cserkész program magába foglalja valójában a tájékozódást, magába foglalja a térképolvasást, térképészetet, ilyen különböző vázlatrajzokat. Az mellett ez a hogy kell kiszámolni távolságot, jeladások zászlóval, kézbeszéd. Ami a tájékozódást illeti, az nagyon fontos tudni, hogy itt nagyon részletesen a gyerekek tanulják azt, hogy hogy kell tájékozódni, hogy kell viselkedni, hogyha elveszünk a természetbe. Valójában hogy kell sátort állítani biztonságosan, hol állíthatunk sátort, milyen technikával kell felállítani, hogy lebiztosítsuk, hogy abba bírjunk élni kint a természetbe. Emellett a cserkészek ismereteket szereznek a természetben fellelhető gyógy és ehető növényekről, azok gyűjtéséről, szárításáról, valamint a mérgező növények felismeréséről is. Emlékeztetőül elmondjuk, hogy az óbecsei cserkés csapat 1952. november 26-án alakult. Azóta csaknem 30 000 gyerek vonult át a szervezeten.